A Vizor podcast adását halljátok, melyben kezdőként is segítséget kaphattok, látássérültként vagy teljesen látóként a számítógépek, okostelefonok beállításaiba, programok telepítésébe, beállításába, használatába. Továbbá megmutatunk nektek érdekes segédeszközöket, melyek a mindennapok terén hasznosak lehetnek. Keressétek minden szerdán 10 órai kezdettel az ismert podcast szolgáltatóknál és az Alkosoft YouTube csatornáján. A podcast csatorna üzemeltetője és támogatója az Alkosoft. www.alkosoft.hu www.helma.hu. Sziasztok! Ebben az adásban a gyári Braille-ről lesz szó, mert hogy sajnos eltörölték az App Store-ból az mBright, ami szerintem egy rendkívül hasznos alkalmazás volt. Én mindig Braille jegyzetelőnek hívtam csak, mert nagyon sok hasznos funkciója volt. Többek között a szöveg szerkesztését szerettem nagyon, mert egy ablakon belül lehetett a szövegben kimásolni, kivágni, kijelölni, akár betűket, szavakat, illetve sorokat, vagy esetleg a teljes szöveget is. Ezt a gyári Braille-jel is meg lehet csinálni, bár egy picit körülményesebb, de azért ezt is meg fogjuk tudni csinálni. Illetve azért szerettem még az mBright, mert hogyha mondjuk a OneDrive-on vagy bármilyen felhőszolgáltatással megosztottam vele egy vagy egy szöveges dokumentumot, akkor már azzal egyből lehetett is dolgozni. Itt egy picit más lesz sajnos, mert a jegyzetek alkalmazással, ha megosztunk valamit, akkor sajnos ő fájl mellékletként osztja meg, ami nem jó nekünk, mert akkor nem engedi szerkeszteni. Ezt is ki tudjuk majd küszöbölni azért, de egy picit körülményesebb lesz. Javaslom, hogy aki tudja, inkább e-mailbe osztja majd meg a nagyobb szöveget, amit ugye a gépen megszerkeszt, mármint számítógépen, és akkor az üzenet törzsébe csak a szöveget illesz be, és akkor azt ki tudja jelölni, kimásolni, és akkor esetleg megosztani telefonról, Facebookon, vagy bármi ilyesmi, vagy esetleg tovább küldeni egy másik e-mailbe, amit szeretne. Hát lesz majd szó egy picit a telefonnak a használatáról is, mert a telefon alkalmazásnak, mert ugye erre is jó volt az mBright, illetve a FaceTime audio és videóhívásra is. Hát a naptárra is jó volt, de bevallom azt, hogy nem szoktam használni, de utána fogok nézni, hogy hogyan lehet azt jól használni vakon, mert sokan használják, de én mindig az mBright-jal használtam. Nekem még megvan, mert még működik az alkalmazás azoknak, akik esetleg nem cseréltek telefont, vagy ilyesmi. Én nem is tervezem ezt, mert nagyon szeretem ezt az alkalmazást. Tehát akinek megvan, az még hagyja meg, de azért ismerkedjen meg a gyári Braille-jel is. Nagyon jól lehet használni. Testre fogjuk majd szabni az alkalmazást, de meg fogjuk nézni azt, hogy alapértelmezetten miket kell beállítani, illetve, hogy melyik kézmozdulat az mire jó, és ha esetleg nem jó, mert az nekünk nem kényelmes, akkor hogyan lehet azt átdefiniálni, átszabni. A gyári Braille beállításai. Kétféleképpen indíthatjuk el a gyári Braille-t. Van az egyik a jól megszokott rotor segítségével, a másik pedig egy úgynevezett csípéses mozdulat segítségével. Itt is bárhonnan el tudjuk indítani. Szerintem ez a mozdulat gyorsabb, illetve a rotort is gyorsabbá tehetjük vele, ha levesszük róla a gyári Braille-t. Először meg fogjuk nézni, hogy hogyan lehetne ezeket hozzáadni, illetve hogy hogyan lehet a gyári Braille-t beállítani ahhoz, hogy utána rendesen működjön. Akkor menjünk bele a beállításokba. Szórakozás mapa, telefon, beállítások. Keressük meg a kisegítő lehetőségeket. Kisegítő lehetőségek, címsor. Menjünk lefelé. VoiceOver,
Be, gomb, voiceover, kapcsoló gomb, be, Keressük meg a rotort. a mód, besz, részlet, hang, parancsol, rotor, gomb, rotorelemek, gomb, rotor módosítása rotorelemek, A rotor elemekre rákoppintunk egy ujjal duplán. Braille képernyőbevitel átrendezés, Braille képernyőbevitel, műveletek elérhet. Nekem most azért nem mondja, hogy nincs hogy kijelölve, mert nincsen hozzáadva a rotorhoz. Így tudjuk a Braille képernyőbevitelre koppintva duplán egy ujjal hozzáadni, vagy eltávolítani. Ugye ha azt mondja, hogy Kijelölve, Braille képernyőbevitel, akkor hozzá van adva, ha Braille képernyőbevitel, kivesszük a jelölést, akkor csak simán Braille képernyőbevitel lesz. Ez most nekem így jó, mert én nem szeretem, ha a rotorom van, de aki szereti, az ugye a megszokott módon odatekre a rotorhoz, elindul a Braille képernyőbevitel, és akkor egy újabb rotortekeréssel, mondjuk áttekerve a karakterekre, vagy a szavakra, vagy ami a rotor elemek közül lép a következő, akkor megállítja a Braille képernyőbevitelt. Nézzük meg a beállításait. Braille rotor, rotor, voiceover. Módosít, közvetlen rotorelemek, gomb, voiceover, voiceover, részletesség, Braille, Tehát, hogyha bejövünk a beállításokba, megkeressük a kisegítő lehetőségeket, ott ugye a voiceovert, és ott a Braille-t. Nekem azért mondja, hogy Orbit Reader vagy Rider, mert hogy hozzá van adva egy készülék, de ezzel most ne törődjünk. Az a lényeg, hogy a Braille szót halljuk, mert akkor lesz a Braille kijelzőnk, illetve a Braille képernyő bevitelünk beállításai ott lesznek alatta. Belemegyünk. Bemeneti és kimeneti. Először végigmegyünk mindenen, és utána megnézzük a Outlook, Braille képernyő beállításait. Jelzés, kapcsolat sikertelen. Győződj, oké, Most valamiért automatikus. Kapcsolódni akart az Orbit Riderhez, de én most nem akarom, hogy kapcsolódjon. Braille táblák, voiceover, Braille, címsor. Tehát itt megyünk lefelé. Bemeneti és kimeneti táblák egyeztetése, kapcsológomb, Ez a bemeneti és kimeneti táblák egyeztetése, ezt én beszoktam kapcsolni, azért, mert akkor, hogyha itt beállítom magamnak a Braille táblákat, akkor az nem csak a képernyőbevitelnél lesz aktuális, hanem a Braille kijelzőknél is, amit csatlakoztatok, tehát így könnyebb dolgom lesz. Bemenet és kimenet, magyar, nem összevont, gomb. Ugye nekem a magyar nem összevont van beállítva. Most nézzük meg, hogy ha belemegyünk. Kijelölve, magyar, nem összevont, Libro is. Nekem ez kell a Libro is, mert ez a normális szerintem. Magyar, összevont, Libro is. Lehetne ez is. Magyar, 8 pontos, Libro is. Angol, egységes, nem összevont, rendszer. Angol, egységes, összevont, rendszer. Angol, 8 pontos, rendszer. Angol, 8 pontos, de angol. most hagyom, ami van, úgyhogy ebből ki is megyek, csak megmutatom, Braille, hogy tudtok angol, váltani. egysége, angol, Braille, visszagomb, gomb, Braille, automat, állapotszet, Braille képernyőbevitel, bemenet, Braille képernyőbevitel, gomb. Ez jön sorba, de ezt majd utoljára nézzük meg, mert itt ugye a Braille képernyőbevitel beállításain fogjuk majd találni, de először még megyünk tovább, hogy mik vannak még itt, hogy azokon legyünk túl, úgymond, mert hogy azok inkább a kijelzőre nagyrészt vonatkoznak, mint a Braille képernyőbevitelre. Braille táblák, gomb. Itt ugye a Braille táblákat találjuk, de ezzel most nem állítjuk el semmit. Automatikus fordítás, kapcsológomb, Ezt be lehet kapcsolni, ugye itt a Braille fordítást kapcsoljuk ki vagy be, ez szerintem automatán ajánlott, hogy legyen. Állapotcelák, gomb. Ezeket most nem állítjuk el. Egyenletek német kóddal, kapcsológomb,
Én ezt is be szoktam kapcsolni, mert hogy szerintem, hogyha szükség van rá, akkor az legyen alapértelmezetten bekapcsolva, és ne kelljen mindig módosítgatni ezt a beállítást. Képernyő billentyűzet, kapcsológomb, be. Én ezt is szeretem bekapcsolni, mert így gyorsabban lehet gépelni a Braille billentyűzeten ugye a képernyőn, mintha ez ki lenne kapcsolva. Lapozás eltolásnál, kapcsológomb, be. Ez inkább a Braille kijelzőre vonatkozik. Szótörés, kapcsológomb, be. Ez is. Szövegformázás, kapcsológomb, be. Ez is. Braille figyelmeztető üzenetek, 3MP, gomb. Akkord időtartamának figyelmen kívül hagyása, 1MP, gomb. Automatikus léptetés időtartama, 5MP, hangfüggöny, kapcsológomb, ki. A hangfüggöny funkció gondoskodik arról, hogy az iPhone-ja ne játszon le zenét és hangeffektusokat, amikor Braille kijelző van csatlakoztatva, a vészhelyzeti riasztások továbbra is hangot fognak lejátszani. Ugye ez a kijelzőre vonatkozik, tehát hogyha valaki mondjuk egy munkahelyen van, és Braille kijelzővel használja az iPhone-ját, és nem szeretné, hogy pittyegjen meg minden, akkor bekapcsolja ezt a hangfüggönyt, és amíg ugye a Braille kijelző csatlakoztatva van, addig a hangok azok nem játszódnak le. Ez hasonló, mint ugye a képernyőfüggöny, amit szoktunk használni, hogy ne látszon a kijelző. Bluetooth engedélyezése indításkor, kapcsológomb, be. Ez be van kapcsolva azért, hogy megtalálja ugye a Braille kijelzőnket az iPhone. Engedélyezheti a Bluetooth kapcsolatot a VoiceOver indításakor, hogy a Braille kijelzők csatlakozni tudjanak. Braille kijelző kiválasztása, címsor. Itt tudnék Braille kijelzőt kiválasztani, itt már más nincs. Visszamegyünk az elejére. VoiceOver, Braille, Braille, automatikus fordít, állapot, bemenet és kimenet. Braille képernyőbevitel, gomb. Tehát a bemenet és kimenet alatt találjuk a Braille képernyőbevitel gombot. Ezt kell nekünk most, bele is megyünk egy újas dupla koppintással. Gépelhet Braille képernyőbevitel, Braille, visszagomb, Braille képernyőbevitel, címsor. Gépelhet Braille írással, elindíthat appokat, és vezérelheti az eszközét a Braille képernyőbevitel használatával. Helyezze a két keze egy-egy ujját a képernyő felső és alsó szélére, és koppintson duplán mindkét ujjával egyszerre a Braille képernyőbevitel elindításához. A Braille képernyőbevitelből való kilépéshez csúsztassa a két ujját az ellenkező irányba. Tehát itt elmondja, hogy hogyan tudom használni majd, amikor beállítottam ezt a Braille képernyőbevitelt gyorsabban. Ezt úgy tudnám elmondani egyszerűbben, hogy megfogjuk a telefont úgy, ahogy Braille-be szoktunk gépelni, tehát ugye a telefonnak a hátulja az magunk felé van, a kijelzője pedig magunktól távol. Ugye a hüvelyk és a mutató, vagy a hüvelyk és a kicsi ujjunk tartja a telefont, ugye a két hosszabbik oldalnál. A bal kezünk az a hallgató felé van, tehát a hüvelykujjunk majdnem a némító kapcsoló magasságában van, a jobb kezünk pedig a töltőport felé van. És akkor így vannak behajlítva az ujjaink, ugye a mutató, középső, gyűrűs, bal és jobb kéznél. És ezt az indító mozdulatot úgy kell megcsinálnunk, mint hogyha le akarnánk ütni egy C betűt, vagy kettő darab C betűt, vagy kettő pontot, vagy kötőjelet. És akkor fog bekapcsolni a Braille képernyőbevitel. Kikapcsolni pedig úgy tudjuk, hogy letesszük, mintha írnánk bármelyik ugye a kettős pont C vagy kötőjelet, és elhúzzuk a hallgató és a töltőport irányába egyszerre a mindkét ujjunkat. Tehát ugye vagy a mutató ujjunkat, vagy a középsőt, vagy a gyűrűst, amelyiket nekünk kényelmes. Menjünk tovább. Bővebben, link, csoport. Itt a bővebbennél lehetne tájékoztatást kapni még, hogy hogyan lehet megcsinálni. Aktiválási mozdulatok használata, kapcsológomb, be.
Ez alapértelmezetten ki van kapcsolva, de ahhoz, hogy ezt tudjuk használni, ezt az aktiválást, ehhez kapcsoljuk be, hogyha így szeretnénk. Szerintem alapból is jó lesz, hogyha bekapcsoljuk. Tehát most már mindig úgy fog elhangozni a jelölőnégyzet meg a gomb, ahogy lennie kell az állapotában. Tehát, hogy ahogy be kell állítanunk. Tehát ezt be kell kapcsolni mindenképp. A rotor segítségével a mozdulatok használata nélkül is el tudja indítani a Braille képernyőbevitelt, amikor a rotor használatával lép ki a Braille képernyőbevitelből, mozgassa mindkét ujját. Tehát itt elmondja, hogy a rotor használatával is tudom használni a Braille képernyőbevitelt, ha az hozzá van adva, illetve le is tudom állítani, hogy ha két ujjamat mozgatom. Hát itt ugye a tekerésre gondol. Automatikus indítás szövegszerkesztésekor, kapcsológomb, ki. Ezt én nem szeretem bekapcsolni, ugyanis ez arra szolgál, hogyha a Braille képernyő, tehát szóval még egyszer, hogyha az iPhone szövegbeviteli mezőbe kerül, akkor automatikusan bekapcsol a Braille képernyőbevitel. Én ezt azért nem szoktam használni, mert hogyha esetleg látósegítséget kérek, ő nem igazán fog tudni mit kezdeni a Braille képernyőbevitellel, tehát én ezt nem szeretem bekapcsolni, meg attól, hogy egy szerkesztő mezőbe vagyok, nem biztos, hogy írni akarok, lehet, hogy csak a szöveget szeretném olvasni, és akkor ne kezdjen el nekem szövegbeviteli módba bemenni, mert nincs rá szükségem. Tehát én gyorsabban bele tudok menni inkább, nekem csak nyűglődés, hogy ki kell azt kapcsolni ahhoz, hogy tovább tudjam olvasni a szöveget. Hát ezt mindenkire rábízzuk, hogy csinálja, kinek hogy kényelmes. Szövegvezérlő aktiválásakor a Braille képernyőbevitel automatikusan Braille bevitel módban indul el. Na, hát ő jobban elmondta, mint én. Menjünk tovább. Maradjon aktív bezárásig, kapcsológomb, be. Ezt azért beszoktam kapcsolni, mert fogunk majd olvasni a Braille képernyőbevitel segítségével karakterenként, szavanként, meg minden, meg soronként, és akkor jó, hogyha ez bekapcsolva marad, mert akkor nem fog elmászkálni nekünk, csak hogyha bezárjuk a Braille képernyőbevitelt. Ezt kapcsoljuk be szerintem. Miután elindít egy appot, vagy kiválaszt egy elemet, a Braille képernyőbevitel parancsmódban aktív marad, legyintsen balra vagy jobbra 3 ujjal a parancsmódból való kilépéshez. Ugye balra vagy jobbra legyintéssel ki tudok lépni a parancsmódból, de hogyha az úgynevezett csípő mozdulattal lezárom a Braille képernyőbevitelt, ami ez a legegyszerűbb szerintem, akkor abszolút bezáródik, tehát nem kell ezzel foglalkoznunk. Pontpozíciók megfordítása, kapcsológomb, ki. Pontpozíciók megfordítása. Ez akkor jó, hogyha valaki szeretné felcseréltetni az 1-es és a 3-as pontot, illetve igen, hát automatán akkor a 4-es és a 6-os is felcserélődik. Tehát alapesetben az mutatójunknál van az 1-es és a 4-es pont. De ha valaki szeretné, hogy a 3-as meg a 6-os pont kerüljön a mutató ujjához, akkor a pont felcserélésével ezt el tudja érni. Lesz erre másik mód is, egy régi módszer, de ez az újabb módszer szerintem talán könnyebb egy picit. Menjünk tovább. A 6 pontos Braille kijelzőn az 1-es és 3-as, illetve a 4-es és 6-os pontok helyzete fel lesz cserélve. Vizuális szöveg visszajelzése, kapcsológomb, ki. Minden alkalommal, amikor egy minta bevitere kerül, a Braille szöveges fordítása vizuális formában megjelenik a képernyőn. Tehát ez arra jó, hasonló, mint az Embraille-nál volt a megjelenítés látók számára, vagy valami ilyesmi volt, nem emlékszem pontosan. Tehát, hogy látók számára, hogyha a Braille karaktert bevisszük, akkor megjelenik vizuálisan is, mint hogyha egy sima billentyűzeten írnék. Gépelési visszajelzés, címsor, hang, kapcsológomb, be. Gépelési visszajelzés. Itt a hang az be van kapcsolva, mert hogyha ugye itt gépelünk, akkor van ez a billentyű hang. Ha ezt nem szeretnénk, akkor itt lehet kikapcsolni. Haptikus, kapcsológomb, be. Itt a rezgését lehet kikapcsolni a haptikussal. Móddal kapcsolatos értesítések, címsor.
Móddal kapcsolatos értesítések. Ez arra vonatkozik, amikor a Braille képernyőbevitelt be, illetve kikapcsolom. Beszéd és hangok lejátszása. Ez az első lehetőség, így hang is lejátszódik, és be is mondja, hogy képernyőbevitel mód, bekapcsolva a töltőport a jobb oldalon, meg mindenféle ilyesmit. Hát én ezt nem nagyon szeretem, tehát én ezt ki szoktam kapcsolni. Beszéd. Lehet csak beszédet használni, hogy ne legyen hangjelzés, csak közölje velünk, hogy illetve kikapcsoltuk a Braille képernyőbevitelt. Kijelölve. Hangok lejátszása. Itt pedig csak a hangok lejátszásánál csak a hangjelzés fog elhangozni. Szerintem ez a leggyorsabb és legrövidebb, illetve ez teszi leggördülékenyebbé a használatot. Braille tábla választása. Címsor. Kijelölve. Magyar, nem összevont, libló is. Ez ugye a Braille tábla választása, szerintem ez nekem megfelelő így. Aki másikat használ, vagy másikat szeretne, ő itt tud választani másik táblát. Magyar, összevont, libló is. Angol, egységes, nem összevont, rendszer. Angol, egység. Tehát itt tudunk végigmenni a táblákon. Itt ennyi volt a Braille beállítása. Illetve van még egy fogós kérdés, hogy hogyan lehet a gépelési visszajelzést beállítani. A gépelési visszajelzés azt jelenti, hogy amikor írunk a Braille képernyőbevitellel, akkor hogyan jelezzen vissza nekünk a készülék. Karakterekkel, tehát csak a karaktereket mondja ki, karakterek és szavakkal, a szóköz vagy írásjel bevitelére elmondja a készülék, hogy eddig mit írtunk be, vagy csak szavakkal, tehát a betűk nem fognak elhangozni, csak hangjelzés, vagy ha kikapcsoltuk, akkor az sem. Csak a szóköz vagy írásjel bevitelére fog elhangozni az adott szó, amin írtunk, vagy amit beírtunk. Megnézzük ezt, hogy hol lehet állítani, és akkor megbeszéljük az előnyeit, meg a hátrányait is. Hang, Braille, visszagomb, voiceover, visszagomb, kisegít, módosítja, beszéd, Braille, voiceover felismer. Tehát most eddig bejöttünk, most nem akarom előre kezdeni, ezzel elmondom, inkább úgy gyorsabb. Bejöttünk a beállítások, kisegítő lehetőségek, voiceover, és itt megkeressük a gépelési visszajelzést. Gyors, gépelés, gomb. Vagyis a gépelést, igen, bocsánat. Gépelési stílus, normál gépelés. És itt a gépelésen belül keressük meg a gépelési visszajelzést. Gépelési visszajelzés, gomb. Ebbe belemegyünk. Szoftveres billentyűzetek, címsor. És ami billentyűzet létezik az iPhone-on, vagy az iPad-en, vagy akárhol, itt tudjuk állítani a billentyűzeteket, hogy mi hogyan jelezzen vissza nekünk gépelésnél. Semmi. Kijelölve, karakterek. Szavak. Karakterek és szavak. Hardveres, semmi, szava, Braille képernyőbevitel, címsor. Nekünk a Braille képernyőbevitel címsor kell, mert itt ugye ezt szeretnénk most beállítani. Menjünk lefelé. Semmi. Ilyenkor semmit nem jelez vissza, hát ez annyira nem jó szerintem, mert akkor nem tudjuk, hogy most akkor mit is írtunk be. Hát bátra ki a szerencse, van, aki lehet, hogy ezt fogja választani, nem tudom. Kijelölve, karakterek. Karakterek. Én ezt szeretem használni, mert így gyorsabb a gépelés szerintem, és nem kell minduntalan megvárnom, amíg egy hosszú szót vagy a szavakat kimondja a készülék, illetve a voiceover. De viszont itt a kettős mással hangzókat nem mondja ki, tehát a csé, zé, vagy a csé, esz, csé, meg a efféle betűket nem mondja ki a voiceover. Csak hangjelzést ad, hogyha az be van állítva, ha pedig nincs bekapcsolva se a hang, se a haptikus, akkor semmit. Szavak. Ekkor a szavakat kimondja, és csak az összevont betűket mondja még ki mellette. Tehát itt ugye a gépelésnél nem hangoznak el az egyéb karakterek, csak a csé, esz, csé, meg az eny például
Meg a G, igen. Karakterek és szavak. Ilyenkor minden elhangzik, amit beírunk. Tehát, hogyha valaki még most kezd ezzel képelni, akkor neki lehet, hogy ez a legjobb választás. Alapértelmezetten is ez van beállítva. Karakterek És itt az utolsó, tehát itt már nem tudunk több mindent állítani. Ezzel gyakorlatilag használatra készre állítottuk be a Braille képernyőbevitelünket. A Braille képernyőbevitelben használható kézmozdulatok. Meg fogjuk nézni, hogy milyen mozdulatok használhatók a Braille képernyőbevitellel, illetve, hogy ezeket mikor és milyen esetekben mire lehet használni. Menjünk bele ugye a beállításokba, kisegítő lehetőségek, és akkor ezen belül a VoiceOver-be. VoiceOver, be, gomb. Menjünk bele ebbe is. VoiceOver, kapcsoló gomb, be. Menjünk lefelé a parancsokig. A voice, copy, bőve, a voice, módos, beszéd, Braille, VoiceOver, részlet, hang, parancsok, gomb. Ide koppintsunk duplán egy ujjal. Összes parancs, gomb. Menjünk lefelé. Érintéses kézmozdulatok, billentyű parancsok. A parancsokat, kézírás, Braille képernyőbevitel, gomb. Ugye itt van a Braille képernyőbevitel, ebbe menjünk bele. Legyintés, egy új, címsor. Ugye legyintés egy új címsor. Tehát ahány ujjal kell végrehajtani az adott kézmozdulatot, olyan címsorral találkozhatunk itt. Itt ugye most az egyujjas legyintésről van szó, nézzük, hogy miket lehet vele csinálni. Most természetesen minden parancsot visszaállítottam az alapértelmezetre. Erre azért van szükség, hogy be tudjuk majd állítani a Braille képernyőbevitelt használatra készre. Utána már nyugodtan átmódosíthatjuk ezeket a kézmozdulatokat, bár nem valamiket nem lehet, mert hogy már be van állítva, tehát azokra a mozdulatokra, mint például a négyzet zárulása már nem lesz szükség. De ezt is meg fogjuk nézni, hogy hogyan kell. Egy ujjas legyintés balra, törlés, gomb. Ugye ha egy ujjal legyintünk balra, ez mindegy melyik ujj, akkor törlünk. Ezt általában bal kézzel tesszük ugye a hallgató felé. Egy ujjas legyintés jobbra, szó közbeszúrása, gomb. Egy ujjas legyintés jobbra, ezt általában ugye a szó közzel, vagy a jobb kézzel visszük véghez, a képzeletbeli főgomb felé legyintünk, és akkor szúrjuk be a szó közt. Egy ujjas legyintés felfelé, előző javaslat, gomb. Egy ujjas legyintés lefelé, következő javaslat, gomb. Itt ugye a felfelé legyintés, hogyha az alapesetről beszélünk, akkor a oldalsó gombok felé történik, a lefelé legyintés pedig a kis ujjunk felé. Tehát felfelé a mutatóujjhoz legyintünk, inkább így mondom, lefelé pedig a kis ujj felé legyintünk. Ez az előző és következő javaslat. Ez arról szól, hogyha írunk ugye a Braille képernyőbevitellel, megjelennek bizonyos prediktív javaslatok. Tehát, hogy mondjuk, mit tudom, beírom a T betűt, akkor megjelenik mondjuk a T betűvel található rövidítések igazából, vagy tehát, vagy mondjuk, ha beírom, hogy nem tudom, valamilyen szót, de ő másik szót is tud ezekkel a karakterekkel, akkor azt is meghallgathatom ennek segítségével. És ha be akarom vinni, akkor csak ütök egy szó közt, ha nem akarom, akkor vagy nem veszem figyelembe, mert nem fogja felsorolni, ha én nem szeretném, vagy pedig írok tovább. Ahhoz, hogy bevigye az adott javaslatot, mindenképp egy szó közt kell tennem majd. Ez a mozdulat, ez a Egy ujjas legyintés lefelé, következő javaslat, gomb. Előző meg következő javaslat, ez nem csak ugye a prediktív bevitel között tud mászkálni, hanem az alkalmazások között is. Erre is majd még ki fogunk térni, hogy ez mit is jelent pontosan. Legyintés, két új, címsor. Ez már a két ujjasról szól.
Kétujjas legyintés balra, szó törlése, gomb. Kétujjas legyintés balra, ugye ez a szó törlése. Kétujjas legyintés jobbra, return végrehajtása, gomb. Kétujjas legyintés jobbra, return végrehajtása, ez ugye az enter, vagy új sor, vagy hát Braille gép esetén kocsi vissza igazából, így is nevezhetjük. Kétujjas legyintés felfelé, következő Braille tábla, gomb. A kétujjas legyintés lefelé az a következő Braille tábla, hát előző Braille tábla az nincsen, itt jelenleg. Tehát itt a Braille táblák között válthatunk, hogy összevont, nem összevont, illetve angol összevont, vagy magyar összevont, vagy nem összevont. Az összevont és a nem összevont között a különbség. Az összevontal ugye általában simán lehet gépelni, és én kérdezhetem meg tőle a javaslatokat. A nem összevontnál pedig a rövidítések automatikusan kimondódnak egy-egy olyan betű, például egy T, vagy egy E, vagy egy akármilyen betű beírásakor, amik rövidítésekre utalhatnak. És akkor itt is el tudom dönteni ugye a szóközbevitele vagy nem bevitele alapján, hogy szeretném bevinni, vagy nem. Kétujjas legyintés lefelé, fordítás azonnal, gomb. Itt ugye a szöveget fordítja azonnal Braille-ből át, de nekünk ezzel nem kell foglalkoznunk. Tehát én nem szoktam használni, szerintem számukra így nincs értelme. Aki Braille kijelzőt használnak lehet, hogy több értelme van, de ezt ki kell próbálni. Legyintés, 3 új, címsor. Ez már a 3 ujjas legyintésről szól. 3 ujjas legyintés balra, előző mód, gomb. 3 ujjas legyintés jobbra, következő mód, gomb. Ez pedig ugye a parancsmód vagy a sima írásmód között tud váltani. De hogyha mi belépünk a Braille bevitelbe, akkor ugye nincs nagyon értelme, mert akkor is a parancsmódban is, meg az írási felületen is vagyunk, és ha kilépünk majd azzal a mozdulattal, ezzel a kis csípő mozdulatunkkal, akkor mind a kettőt bezárjuk, tehát ezt se nagyon fogjuk használni. 3 ujjas legyintés felfelé, gyors művelet, gomb. A gyors művelet az ugye a 3 ujjas legyintés felfelé, ez az üzenet küldésére szolgál. Tehát, hogyha ezt akarjuk állítani, hogy mivel tudjuk el küldeni az üzenetet, akkor a gyors műveletet kell választanunk. Esetleg, ha mondjuk valamilyen keresést hajtunk végre a Braille bevitellel, akkor azt pedig az új sor bevitelével tudjuk bezárni. Ez lehet mondjuk a telefonszámok közötti, vagy a eddig hívott nevek, vagy a kontaktokban keresés, vagy az App Store-ban, tehát bárhol, ahol kereső mező van. Csak azt elfelejtettem mondani az előbb, bocsánat. 3 ujjas legyintés lefelé, nézet zárolása, gomb. 3 ujjas legyintés lefelé, négyzet zárolása. Ez nagyon fontos lesz nekünk, amikor először testre szabjuk saját magunk számára a Braille képernyő bevitelt. Hiszen ezzel tudjuk beállítani, hogy milyen nézetben szeretnénk használni, illetve ha esetleg valaki a pontokat szeretné felcserélni, az itt is meg tudja tenni ennek a segítségével. Legyintés, 4 új, 4 ujjas legyintés balra, gomb. 4 ujjas legyintés jobbra, gomb. Ezek ügyesek, ide lehetne valamit tenni, majd megnézzük azt is, hogy hogyan. 4 ujjas legyintés felfelé, gomb. 4 ujjas legyintés lefelé, gomb. Tekerés, címsor. 2 ujjas simítás, escape, halvány. Ez ugye a 2 ujjas simítás, az escape, ez mindenhol ugyanaz. Csípés, címsor. Csípés 2 ujjal. Kilépés a Braille képernyő bevételből, gomb. Itt mondja is, hogy csípés 2 ujjal, kilépés a Braille képernyő bevitelből. Ez a csípés 2 ujjal az ugye úgy történik, hogy letesszük a 2 ujjunkat, ami mondjuk vagy a mutató, vagy a középső, vagy a gyűrűs, és akkor a telefon rövidebbik oldala felé teszünk egy mozdulatot,
ugyanazzal az ujjunkkal, tehát mind a két ujjunkkal egyszerre. Egy ujj érintve tartása és legyintés, egy ujj. Címsor. Egy ujjas legyintés balra egy ujj érintve tartásával. Ugrás az előző szövegre. Halvány. Ez halvány, tehát ezen nem tudunk módosítani. Ezt úgy kell csinálni nagyjából, mint az Embry-nál csináltuk, vagy hát aki nem csinálta, az is úgy csinálja, hogy lent tartom egy ujjamat, mondjuk nem ahol a pontokat szoktam leütni, hanem egy picit beljebb a képernyő közepe felé, és úgy a másik kezemmel legyintek egy ujjal balra vagy jobbra. Egy ujjas legyintés balra egy ujj érintve tartásával. Ugrás az előző szövegre. Halvány. Itt ugye a szövegben tudok ugrani, vagy annak megfelelően, hogy állítom be, hogy karakterek, szavak, tehát így karakterenként, szavanként vagy soronként tudok visszafelé menni a szövegben, előlegem. Egy ujjas legyintés jobbra egy ujj érintve tartásával. Ugrás a következő szövegre. Halvány. Itt pedig a szövegben tudok menni hátrafelé, ennek a mozdulatnak a segítségével. Egy ujjas legyintés felfelé egy ujj érintve tartásával. Következő szöveg kiválasztási módja. Halvány. Itt pedig tudom állítani, hogy karakterek, szavak, vagy akármi legyen. Egy ujjas legyintés lefelé egy ujj érintve tartásával. Előző szöveg kiválasztási módja. Halvány. Itt pedig ezen tudok visszafelé menni a karakterek, szavak és sorokon. Egy ujj érintve tartása és legyintés, két ujj. Címsor. Két ujjas legyintés balra egy ujj érintve tartásával. Előző szöveg kiválasztása. Halvány. Ezzel tudok kijelölni szöveget. Tehát, hogyha egy ujjamat letartom, és két ujjal legyintek balra vagy jobbra, akkor fogom kijelölni, vagy nem kijelölni a szöveget. Ez attól függ, hogy a szöveg vége felé kezdem a kijelölést, vagyis hát, hogy melyik irányba. Mert ha jobbra kezdem a kijelölést, akkor a balra nem kijelölve lesz, ha balra megyek. Ha balra kezdem a kijelölést, ugye visszafelé, akkor jobbra lesz, ha nem kijelölve. Két ujjas legyintés jobbra egy ujj érintve tartásával. Következő szöveg kiválasztása. Halvány. Kopintás hátul. Címsor. Kopintson duplán az iPhone-ja hátulján. Gomb. Hát ez ugye tipikus ez a tripla vagy dupla koppintás, de ide nekünk semmi nincs jelenleg beállítva, és itt már más nem is találunk. A Braille képernyő bevitel kézmozdulatainak átrendezése. Most benne vagyok ugyanott, az előbb voltam, ugye a beállítások, kisegítő lehetőségek, voiceover parancsok, és azon belül ugye a Braille képernyő bevitelnél. És jelenleg azon a mozdulaton, vagy azon a kézmozdulaton állok, amit szeretnék átszabni. Először meg fogjuk nézni, hogy mire lehet ezeket átváltani, illetve ha átváltottuk, akkor hogyan lehet visszaváltani alapértelmezetre, vagy esetleg hogyan lehet eltávolítani a kézmozdulatot, ha már nincs rá szükség. Koppintsunk rá egy ujjal a kívánt mozdulatra. Egy ujjas legyintés felfelé. Előző javaslat. Gomb. Most nekem itt ez van, rámegyek. Mégsem. Gomb. Megyek lefelé. Parancsok. Címsor. Keresés. Keresési mező. Műveletek elérhetők. Ide beírhatnám a keresett parancsot, amit szeretnék hozzárendelni, ha tudnám. De most én szeretném végignézni a parancsokat, ezért nem írom be. Diktálás. Diktálás. Navigációs. Diktálás. App beilleszt. App indítása vagy elem kijelölése. App indítása vagy elem kijelölése. Igazából ezt én nem használtam még eddig, de lehet, hogy a elem kijelöléséhez majd mindjárt kipróbáljuk. Ugyanis az alkalmazás indítását egy egyszerű új sor bevitelével tudjuk indítani. Beillesztés. Beillesztés. Ez is lehetne, hogyha erre teszem ezt a mozdulatot, akkor ha mondjuk egy szöveget szeretnék beilleszteni, akkor csak belemegyek a Braille képernyő bevitelbe, és már végre is tudom hajtani a mozdulatot. De most én nem ezt fogom tenni rá. Kijelölve. Előző javaslat.
Előző mód. Fordítás azonnal. Gyors művelet. Ugye ez a bizonyos üzenetküldés. Ismétlés. Kilépés a Braille képernyő bevételből. Ha valakinek ez a mozdulat jobban menne, mint a csípési, akkor erre is ráteheti. Kivágás. Következő billentyűzet nyelv. Következő Braille tábla. Következő javaslat. Következő mód. Másolás. Most én ezt a másolásra fogom tenni. Jelzés. Használatban lévő kézmozdulat. A kézmozdulat hozzá van rendelve egy másik parancshoz, előző javaslat. Hozzárendelés. Gomb. Ugye most itt mentem lefelé, így közölte, hogy a kézmozdulat már hozzá van rendelve. Ha még egyet söprök jobbra, akkor a hozzárendelés gombot találom meg. Mivel én szeretném most hozzárendelni, ezért meg is nyomom. És így... Egy ujjas legyintés jobbra, szó közbeszúrása, kijelölve, egy ujjas legyintés felfelé, másolás, gomb. Itt már ez is a kijelölt dolgom, hogy az egy ujjas legyintés felfelét másolásra alakítottam át. Azért mondja, hogy kijelölve, mert éppen ezt a mozdulatot szabjuk testre. Most még a beillesztést megcsinálom. Egy ujjas legyintés lefelé, következő javaslat, gomb. Mégsem, parancs, keresi, beillesztés. Jelzés, használat, a hozzárendelés, gomb. Egy ujjas legyintés jobbra, szó közbeszúrása, egy ujjas legyintés felfelé, másolás, kijelölve, egy ujjas legyintés lefelé, beillesztés, legyintés, két ujjas legyintés balra, szó törlése, gomb. Két ujjas legyintés jobbra, return végrehajtása, gomb. Ugye a két ujjas legyintés jobbra az új sor végrehajtása lesz. Most én ezeket csináltam meg, nyilván a többit is meg lehet csinálni, ezt én mindenkire rábízom, hogy vagy hagyja a gyárin, vagy saját magának hoz létre így kézmozdulatokat. De mi van akkor, hogyha vissza szeretném állítani az alapértékre? Menjünk ebbe bele most, hogy ha... Mégsem, előző mód. Ugye a listába jussunk. Én egy ujjas négyszeres koppintással lemegyek a lista aljára. Eltávolítás, gomb. Ott már az eltávolítás gomb van, mármint itt tudnám eltávolítani a kézmozdulatot, de hogyha jövök balra, visszaállítás az alapértékre, gomb. akkor itt találom a visszaállítás az alapértékre. Ez azért jó, mert ha valaki csinált egy kézmozdulatot, de basszus, hát pont nem ezt akartam, vagy hát ezt inkább szeretném, hogyha megint ugyanaz lenne, ami volt, akkor ezt a visszaállítás az alapértékre megnyomom, és akkor már visszaállítódik. Most ezzel nem csinálok semmit. Navigációs sáv, mégsem, gomb. Tehát bal fölül meg tudom nyomni a mégse gombot, hogyha mégse szeretném módosítani az adott kézmozdulatot. Kijelölve, két ujjas legyintés jobbra, Ezzel most beállítottam magamnak, de jó, hát nyilván én még át fogom majd szabni a saját kis logikám szerint, de most ennyit állítottam be, tehát nem a bemutató alatt szeretném megcsinálni. Tehát így lehet így módosítani ezeket a kézmozdulatokat, de nyilván, ha bárkinek kérdése van, akkor írja christian@alkosoft.hu e-mail címre, és akkor segítek. A Braille képernyő bevitel használatba vétele. Most megnézzük, hogy hogyan tudjuk használatba venni a Braille képernyő bevitelt. Ehhez én nyitok egy jegyzetek alkalmazást. Most elindítom a Braille képernyő bevitelt az úgynevezett kétujjas dupla koppintással, de ezt a képernyő két szélén hajtom végre, és fontos, hogy vagy mindkettőt vagy a mutató, vagy a középső, vagy a gyűrűs ujjammal, mint a két darab C betűt, kettős pontot, vagy kötőjelet írnék be. Hallottuk a hangot, hogy elindult. Nekem nem mondja a módot, hogy aktív, vagy nem aktív, vagy nem tudom, mert azt kikapcsoltam. Tehát én csak a hangjelzést szeretem, mert ez szerintem sokkal gyorsabb. Beírom, hogy jegyzetek. J-E-4-E. Itt, hogyha nem állítottam volna el a javaslatok mozdulatát, akkor tudnék mászkálni az alkalmazások között, és a kívánt alkalmazás kiválasztás után teszek egy új sort,
Jegyzetek megnyitása. App Store. Szia, remélem, hogy jól vagy. Több soros szövegmező. Több soros szövegmező. Szerkesztést végez. Szia, remélem, hogy jól vagy. Beszúrási pont Most az elején. Kilépek a Braille bevitelből, ebből a jegyzetből is. Visszagomb. Vissza mapák. Eszközsor. Új jegyzet. Gomb. Új jegyzet. Több soros szövegmező. Szerkesztést végez. Beszúrási pont az elején. Tehát most ugye az új jegyzetnél vagyok, jelenleg ugye a beszúrási pont az elején azt mondja, mert hogy már ilyenkor szerkeszthetem a szöveget, azt is, amit bemásoltam, illetve ha újat kezdtem, akkor is. Most én a négyzet zárulását kiveszem. Több soros szövegmező. Szerkesztést vége. Nézet zárolása feloldva. Alapértelmezetten fel van oldva ez a négyzet zárolása. Mi történik ilyenkor? Ha véletlenül elfordítom a telefont, mintha asztali módba használnám, Asztali mód. ez az, amikor lefektetem a telefont ugye a hátára, úgymond az asztalra, vagy megnézem a kézi módot, amikor a képernyő és a telefon hátulja magam felé néz. Képernyőtől távol mód. Képernyőtől távol mód. Így van. Hogyha szeretném felcserélni a pontokat, akkor megfordítom a telefont, úgyhogy a kikapcsoló gomb nézzen felfelé, a hangerő gombok pedig lefelé. Fekvő. Így azt mondja, hogy fekvő. Így meg fogom cserélni a pontokat, tehát hogy a 3-as lesz fölül, az 1-es pedig alul. De ezt nem szeretném, ezt csak bemutattam, de ugye a beállításoknál is ezt a pontok felcserélése lehetőséggel meg tudom tenni. Fekvő. Asztali mód. Képernyőtől távol mód. Na, most mivel én így szeretném használni a telefont, ezért elhúzom a 3 ujjamat lefelé. Nézet zárolva. Hogyha azt halljuk, hogy négyzet zárolva, onnan már forgathatjuk akár merre a telefont, fejjel lefelé, jobbra-balra, mindegy hogyan, nem fog elmozdulni a beállított tájolás. Ugye ezeket nevezzük a készülék tájolásának, annak megfelelően fordul el a képernyő bevitelünk. Én a kézi módot ajánlom mindenkinek, az, hogy felcseréljétek a pontokat, az már rajtatok múlik. Én így szoktam meg az írógépen, hogy ahogy alapértelmezetten van, tehát én nem szoktam felcserélni. Ugye aztán megbeszéltük, hogy tudjuk elindítani a képernyő bevitelt, leállítani pedig a csípés mozdulattal, tehát bentről viszem az ujjam kifelé. Mind a kettőt egyszerre. Álló. Akkor most mondta, hogy álló. Valamiért. Nem tudom miért, de most kimondta. Most meg már nem. Tehát, mivel már berögzített nála, hogy igen, én ezt fogom használni, most már akkor nekem nem magyaráz, mert ezt nem is szeretném. Tehát így tudjuk használatba venni a Braille képernyő bevitelünket, mert ezután már nem fog elmászkálni. Többen jeleztétek, hogy valakinek például Messengernél ment jobbra-balra, tehát egyszer a szerkesztőmezőben volt, egyszer már pedig az üzeneteknél meg ilyesmi, akkor se fog ez előfordulni, ha ezt megcsináljátok. Tehát mindenképp zároljuk a négyzetet, ha lehet. Innentől már nyugodtan át lehet szabni ezt a kézmozdulatot, mert már nem lesz rá szükség a továbbiakban. Szövegszerkesztés a Braille képernyő bevitel segítségével. Hát ez sajnos nem fog úgy menni, mint az Embraille esetén, de azért valahogy így is meg lehet oldani. Valamikor rövidebb szöveget kell írnunk, akkor elég a jegyzetek alkalmazás, de ha hosszabbat, akkor én javaslom, hogy írjuk meg számítógépen, és amíg telefonon szeretnénk elküldeni valahova később, vagy esetleg megosztani a Facebookon, vagy ilyesmi, akkor inkább onnan, vagy valamilyen felhőszolgáltatás segítségével történjen meg a megosztás. Az sem megosztásként, mert ha fájl mellékletet kapunk, azt nem fogjuk tudni szerkeszteni. Tehát megnézzük majd, hogy hogyan tudjuk a megosztott szöveget ide bevarázsolni a jegyzetek alkalmazásba, és itt már tudjuk esetleg szerkeszteni. Na szóval először nézzük meg, hogy magát egy jegyzetet hogyan tudunk szerkeszteni. Most elkezdek beírni valamit. E. 1 3 pont. K.
Jaj, elállítottam a Braille táblámat. 3 pont. Bocsánat, akkor ezt Magyar, nem összevont. Na, így már jó lesz. K, E, D, V, E, S, szóköz, H, A, E, L, G, A, T, kis K. Pont. Új sor. E, M, kis L, E, M, szóköz. J, kis hosszú O, szóköz, L, E. Z, szóköz, A, szóköz, E, R, K, E. T, ki, S. Felkiáltójel. Tehát most beírtam egy szöveget, és akkor hogyan tudok benne mozogni? Letartom az egyik ujjamat, nem ott, ahol a pontok vannak, hanem azon belül egy területen. Most elkezdett csipogni. Felderítési módban 3. Felderíti karakterek. Szavak. Tehát letartom az egyik ujjamat, a képernyő szélétől picit beljebb, hogy ne azt érzékelje, hogy mintha pontokat állítanék el, és akkor... Felderítési módban 2. Sorok. Szavak. Karakterek. Na, bocsánat, csak gyorsan kell csinálni ahhoz, hogy gyorsabban, mint most én, mert akkor azt hiszi, hogy pontokat szeretnék kalibrálni, ezt elfelejtettem az előbb. A pontok kalibrálásához nyomjuk le, vagy érintsük meg az adott pontot, és tartsuk le, és akkor majd ő kalibrálni fogja a kezünkhöz képest. Tehát nem baj, hogyha nagy telefonunk van és kisebb a kezünk, mert akkor a pontok kalibrálásával meg tudjuk határozni, hogy mi hol szeretnénk az adott pontokat leütni. Jó, tehát nem baj, hogyha kisebb a kezünk, mert igazodik hozzá a képernyő. Na, szóval még egyszer, akkor lent tartom az egyik ujjamat, és akkor egy ujjal legyintek felfelé vagy lefelé. Szavak. Sorok. Karakterek. És hogyha már ezt megtettem, sorok, akkor legyintek balra. Remélem jó lesz a szerkesztés. Kedves hallgatók, pont. Így tudok menni szavanként. Szavak. Karakterek. Sorok. Kedves hallgatók, pont. Remélem jó lesz a szerkesztés. Így pedig soronként tudok menni a szövegben. Néha azért ez is fontos, hogy ezt tudjuk, mert hogyha mondjuk esetleg egy előjegyzési listát, vagy bármilyen listát nézzünk, akkor érdemes, hogyha tudunk így menni a szövegben. Nézzük a kijelölést, ez már kicsit más tészta. A kijelölésnél a rotorunkat el kell tekerni a karakterekre, szavakra vagy sorokra. Szavak, sorok, szövekiel, sorok. És ha mondjuk a sorokon vagyunk, akkor letesszük az egyik ujjunkat, először menjünk a szöveg elejére. Remélem jó, kedves hallgatók, pont. És akkor a két ujjunkkal legyintsünk jobbra. Kedves hallgatók, kijelölve. Remélem jó lesz a szerkesztés, kijelölve. Így ki tudtuk jelölni az a karaktert, vagy szót, vagy sort, és ha megyek visszafelé a kijelölésnek ellenkező irányba, akkor... Remélem jó lesz a szerkesztés, nincs kijelölve. De ha mégis szeretném kijelölni, akkor megyek a jobbra, ugye a kijelölésnek megegyező irányba esetemben. Remélem jó lesz a szerkesztés, kijelölve. És egy egyszerű fölfelé legyintéssel. Kedves hallgatók, remélem jó lesz a szerkesztés, másolva. Ki tudtam másolni, ugye, mert ez lett a mozdulat, hogy én ezt szeretném másolni. Kijelölés törölve. Jaj, most félten elmászott a kijelölésem, kijelölöm még egyszer. Felkiáltójel, kijelölve. Várjunk csak meg. Felkiáltójel, nincs kijelölve. Felkiáltójel. Itt most elmászott a kijelölés, mindegy. Z, S, E, I, S, U, J, J, A, B, B, szó, P, R, kis, B, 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 A. Akkor most fontos, hogy teljen el egy bizonyos idő a bevitel és a szövegben való mászkálás között, mert akkor más mozdulatnak érzékeli, és akkor kilép a Braille képernyő bevitelből, ahogy most nálam tette. Tehát... A. Szavak. Újabb. Ez. Egy. Újabb. Próba. Kijelölve. Most kimásolom. Ez egy újabb próba. Másolva. A. Kijelölés törölve. Ugye a beillesztés az nem sikerült most nekem, mert azt még nem állítottam be, de így tudok akkor kijelölni, illetve másolni.
Hogyha az összeset szeretném kijelölni, akkor kilépek a Braille bevételből, megyek a szerkesztéshez, a rotorral. Szavak, karakter, hibá, élő és beillesztés, összes kijelölése. Ez egy újabb próba, kijelölve, kivágás, menüelem. És akkor itt már tudok menni Másolás, menüelem. a lehetőségek között, de fontos, hogy itt nem egy ujjal föllepöccintek, hanem balra-jobbra söprök. Beillesztés, menüelem. És akkor itt már tudok menni a kivágás, beillesztés, amelyiket szeretném aktiválni, A kijelölés megnyomom, törölve. és akkor már be is illesztette. Itt is tudok haladni a Braille képernyő bevitelen kívül a jegyzetben, Szavak, csak a rotort oda kell tekernem, amivel szeretnék haladni. sorok. Megyek föl, egy ujjas fölfelé pöccintéssel. Ez egy újabb próba. Ez egy újabb próba. Ez egy újabb próba. Ugye most ez egy újabb próba van, szerepel kétszer, azért, mert ezt illesztettem be. Tehát nagyjából így néz ki egy szövegkijelölés. Természetesen, hogyha szöveg közé szeretnénk beszúrni, akkor elég ugye a karakterekkel vagy a szavakkal a kívánt helyre menni, és ugyanúgy működik, mint a számítógépnél a kurzor. Tehát, hogyha mondjuk a remélem szót elhagyjuk, természetesen balról jobbra irányban, akkor a remélem után tudjuk beírni a következő szót, amit szeretnénk, de hogyha a remélem előtt vagyunk, tehát jobbról balra közelítjük meg a remélem szót, akkor elé íródik a másik szó, amit beírunk legközelebb. A jegyzetek kinyerése más alkalmazásokból. Legegyszerűbben úgy osztható meg telefonunk a jegyzetet, hogy az e-mailbe elküldjük magunknak, és az üzenettörzsbe csak azt a szöveget illesztjük be, amivel dolgozni szeretnénk. Ha így teszünk, akkor a szerkesztés segítségével összes kijelölése lehetőséget választva ki tudjuk jelölni az összeset, és akkor onnan fel-le pöccintéssel rámegyünk a másolásra, nyitunk egy új jegyzetet, és akkor beillesztjük, és akkor már, ha azt mondja, hogy szerkesztés végez, miután belekoppintottunk, akkor tudjuk is szerkeszteni. Most mi a OneDrive-ra megyünk rá, ez egy felhőszolgáltatás, hasonló, mint a Dropbox, vagy Google Drive, vagy bármelyik másik. Outlook, menü, navigációs sáv, OneDrive. Igen, itt most megkeresek egy TXT fájlt. Név, ki, min, nu, ap, be, do, hi, ki, kö, la, meg, not, or, potro, stá, vi, áll, öp, ak, e, áll, be, benikés, bejegyzés TXT november, 19. 236 byte. Meg van osztva online. Most a bejegyzés, Műveletek elérhetők. bejegyzés TXT-n vagyok, egy ujjal koppintok duplán rá, hogy megnyíljon. Bejegyzés további beállítás. Sziasztok! Sajnos betegség miatt ezen a héten elmarad az... Igen, ugye, hát ez most az a bejegyzés, amit legutóbb kiraktam, de nem marad most el, mert ugye pont most szerkesztődik a következő heti adás, vagy az heti adás. Tehát most megkeresem a szövegkijelölést. Szavak, karakter, élő, szerkesztés. Ja, szerkesztést inkább, igen. Összes kijelölése. Összes kijelölése, egy ujjas duplakopp. Sziasztok! Sajnos betegség miatt ezen a héten elmarad összes kijelölés, megosztás, másolás. Itt most pöccintek egy ujjal lefelé a másolásig, kimásolom. Sziasztok! Sajnos beteg... Ki is léptem belőle, hogy ne mondja végig az Google, egészet. egy új Nyitok egy új jegyzetet. 4 app. Jegyzetek megnyitása. App Store. Jegyzetek. Mapák. Keresés. Utána kilépek a Braille képernyő bevitelből. Eszköz. Nincs jegyzet. Új jegyzet. Gomb. Új jegyzet gomb. Megnyomom. Új jegyzet. Több soros szövegmező. Szerkesztést végez. Beszúrási pont az elején. És ide már be is tudom illeszteni. Hát, hogyha a Braille képernyővel ezt állítsítottam volna beillesztést, akkor azzal is menne, de mivel ezt még nem végeztem el, ezért Hívásan szerkesztés.
A szerkesztésre forgatok, és megkeresem a beillesztést. Összes visszavon, beillesztés. Sziasztok! Sajnos betegség. És már be is illesztettem a szövegemet. Így már tudok menni rajta soronként, szavanként, ahogy szeretnék, akár kijelölhetek, kivághatok belőle bármit, amit szeretnék megtenni. Tehát, hogyha most kész vagyunk a jegyzetünkkel, akkor nyomunk egy kész gombot jobb fölül. 70 kész, gomb. Kész. Szöveg eleje. Sziasztok felkiáltójel. Nyomunk egy visszagombot. Jegyzetek. Visszagomb. Jegyzet. Mapák. Mapák. És akkor itt a jegyzet. Sziasztok. Sajnos betegség mi jegyzet törlése. És ha megyek lefelé, egyújas lefelé pöccintésre, vagy felfelé, akkor... Jegyzet áthelyezése. Elemhúzása. Aktiválás alapérte. Jegyzet törlése. Itt látom a törlés, áthelyezés, meg ilyesmit. Eszközsor. Szerkesztés. Gomb. Itt van szerkesztés gomb, ahol ezeket találjuk ugyanúgy. Sziasztok. És belemegyek. Jegyzetek. Visszagomb. Mob. Jegyzetek. Sziasztok. Jegyzet. Kész. Több soros, szóköz. És utána itt már meg tudom osztani. Tehát, hogyha itt most kijelölöm, kivágom, meg mindent csinálok velem, vagy másolom, akkor utána már meg tudom osztani, hogyha szeretném. Tehát igazából ezt így lehet használni. Szerintem, ha egyszer-kétszer megpróbálja az ember, utána már menni fog, tehát utána nem kell vele ennyit szórakozni, csak egyszer rájön az ízére, és akkor sikerülni fog. Nekem még az Embraille van, bevallom, az kicsit egyszerűbb, de azért így is meg lehet oldani ezeket a dolgokat. A jegyzetek kinyerése más alkalmazásokból. Legegyszerűbben úgy oszthatunk meg telefonunk a jegyzetet, hogy az e-mailbe elküldjük magunknak, és az üzenettörzsbe csak azt a szöveget illesztjük be, amivel dolgozni szeretnénk. Ha így teszünk, akkor a szerkesztés segítségével összes kijelölése lehetőséget választva ki tudjuk jelölni az összeset, és akkor onnan fel-le pöccintéssel rámegyünk a másolásra, nyitunk egy új jegyzetet, és akkor beillesztjük, és akkor már, ha azt mondja, hogy szerkesztés végez, miután belekoppintottunk, akkor tudjuk is szerkeszteni. Most mi a OneDrive-ra megyünk rá, ez egy felhőszolgáltatás, hasonló, mint a Dropbox, vagy Google Drive, vagy bármelyik másik. Outlook, menü, navigációs sáv, OneDrive. Igen, itt most megkeresek egy TXT fájlt. Név, ki, min, nu, ap, be, do, hi, ki, kö, la, meg, not, or, potro, stá, vi, áll, ak, áll, benikés, bejegyzés TXT november, 19. 236 byte. Meg van osztva online. Most a bejegyzés... Műveletek elérhetők. Bejegyzés TXT-n vagyok, egy ujjal koppintok duplán rá, hogy megnyíljon. Bejegyzés további beállítás. Sziasztok! Sajnos betegség miatt ezen a héten elmarad az... Igen, ugye, hát ez most az a bejegyzés, amit legutóbb kiraktam, de nem marad most el, mert ugye pont most szerkesztődik a következő heti adás, vagy az heti adás. Tehát most megkeresem a szövegkijelölést. Szavak, karakter, élő, szerkesztés. Ja, szerkesztést inkább, igen. Összes kijelölése. Összes kijelölése, egy ujjas duplakopp. Sziasztok! Sajnos betegség miatt ezen a héten elmarad összes kijelölés, megosztás, másolás. Itt most pöccintek egy ujjal lefelé a másolásig, kimásolom. Sziasztok! Sajnos beteg... Ki is léptem belőle, hogy ne mondja végig az egészet. Egy új Nyitok egy új jegyzetet. 4 app. Jegyzetek megnyitása. App Store. Jegyzetek. Mapák. Keresés. Utána kilépek a Braille képernyő bevitelből. Eszköz. Nincs jegyzet. Új jegyzet. Gomb. Új jegyzet. Gomb. Megnyomom. Új jegyzet. Több soros szövegmező. Szerkesztést végez. Beszúrási pont az elején. És ide már be is tudom illeszteni. Hát, hogyha a Braille képernyővel ezt állítottam volna beillesztést, akkor azzal is menne, de mivel ezt még nem végeztem el, ezért... Hívásan szerkesztés.
A szerkesztésre forgatok, és megkeresem a beillesztést. Összes visszavon, beillesztés. Sziasztok! Sajnos betegség. És már be is illesztettem a szövegemet. Így már tudok menni rajta soronként, szavanként, ahogy szeretnék, akár kijelölhetek, kivághatok belőle bármit, amit szeretnék megtenni. Tehát, hogyha most kész vagyunk a jegyzetünkkel, akkor nyomunk egy kész gombot jobb fölül. 70 kész, gomb. Kész. Szöveg eleje. Sziasztok felkiáltójel. Nyomunk egy visszagombot. Jegyzetek. Visszagomb. Jegyzet. Mapák. Mapák. És akkor itt a jegyzet. Sziasztok. Sajnos betegség mi jegyzet törlése. És ha megyek lefelé, egy ujjas lefelé pöccintésre, vagy felfelé, akkor... Jegyzet áthelyezése. Elemhúzása. Aktiválás alapérte. Jegyzet törlése. Itt látom a törlés, áthelyezés, meg ilyesmit. Eszközsor. Szerkesztés. Gomb. Itt van szerkesztés gomb, ahol ezeket találjuk ugyanúgy. Sziasztok. És belemegyek. Jegyzetek. Visszagomb. Mob. Jegyzetek. Sziasztok. Jegyzet. Kész. Több soros, szóköz. És utána itt már meg tudom osztani. Tehát, hogyha itt most kijelölöm, kivágom, meg mindent csinálok velem, vagy másolom, akkor utána már meg tudom osztani, hogyha szeretném. Tehát igazából ezt így lehet használni. Szerintem, ha egyszer-kétszer megpróbálja az ember, utána már menni fog, tehát utána nem kell vele ennyit szórakozni, csak egyszer rájön az ízére, és akkor sikerülni fog. Nekem még az Embraer van, bevallom, az kicsit egyszerűbb, de azért így is meg lehet oldani ezeket a dolgokat. A jegyzetek alkalmazás beállításai. Meg fogjuk nézni, hogy hogyan tudjuk beállítani a jegyzetek alkalmazást úgy, hogy a Braille képernyő bevitellel összehangolva működjön. Azért mondom, ezt mert leteszteltem több fiókkal, és a beillesztésnél mindig valami hülyeségeket elé illesztett, valami betűtípus, meg nem tudom miket, amiket én nem szeretnék. Be fogjuk úgy állítani, hogy csak a kijelölt szöveg illesztődjön be, és azzal már egyből tudjunk dolgozni. Menjünk bele a beállításokba. Beállítások. Beállítás. Család. Itt menjünk le a képernyő legaljára. Apok. Gomb. Menjünk ebbe bele. Adatvédelem és apok. Gomb. Kijelölve. Apok. BKK-ra. Itt megkeressük a jegyzeteket. Jegyzettömb, jelszavak, jegyzetek, gomb. Belemegyek a jegyzetekbe. Jegyzetek, címsor. És akkor megyek lefelé. Hozzáadhat és eltávolíthat fiókokat, kezelheti a Siri és keresés funkciót, ezen kívül testre szabhatja, hogy a jegyzetei hogyan jelenjenek meg és működjenek. Bővebben, link. Megyek még jobbra. Jegyzetfiókok, 2, gomb. Hozzáférés engedélyezése a következő számára, jegyzetek, Siri, gomb. Keresés, gomb. Előnyben részesített nyelv, címsor, nyelv, magyar, alapértelmezett fiók, saját iPhone-on, gomb. Ez nagyon fontos. Tehát az alapértelmezett fiók az mindig a saját iPhone-om legyen, akkor tudunk jól bánni vele, tehát akkor tudunk jól szerkeszteni, illetve ebbe a fiókba, jelszó, gomb. A fontos jegyzete, saját iPhone-on fiók, kapcsoló gomb. Be. Először a saját iPhone-on fiók, azt kell bekapcsolni, és utána tudjuk átállítani az alapértelmezett fiókot a saját iPhone-omra. Igazából ez a két fontos beállítás, a többi már rátok van bízva, hogy a többit hogy csináltok, de ez mindenképp így legyen, mert akkor lehet vele jól dolgozni. Én ennyit gondoltam mára. Hogyha valakinek kérdése lenne bármivel kapcsolatban, ugye ez mármint, hogy bármilyen kérdései a Braille képernyőbevitellel kapcsolatban, írjon a christian@alkosoft.hu e-mail címre, vagy alkosoft, bocsánat. Tehát christian@alkosoft.hu e-mail címre, és akkor szívesen segítek. Hogyha valaki szeretné elkérni
a gyári Braille-nek a pontszámait, akkor is írjatok és szívesen elküldöm, mert én már kimásoltam ezeket magamnak, tehát megvan. Ez azért érdekes, mert a speciális karaktereket ugye máshogy kell egy picit írni, mint a gyáriban. Hogy csak egyet mondjak, a pontot például 3-as ponttal írjuk, nem a 2-es, 5-ös, 6-ossal, ahogy eddig. De hogyha szeretnétek, szívesen elküldöm, és akkor mindenki át tudja tanulmányozni ezeket. Köszönöm a figyelmet, és kellemes használatot kívánok mindenkinek. Ha tetszett a podcast, lájkoljátok, iratkozzatok fel a csatornára, ajánljátok ismerősötöknek és barátaitoknak, hogy minél több embernek segíthessünk. A Vizor podcast adását hallottátok. Ha érdekelnek a segédeszközök, a számítógépek, okostelefonok beállítási lehetőségei vagy használata, ha látássérült vagy csak szereted az érdekes megoldásokat, akkor gyere és hallgass minket jövő héten is szerdán 10 órai kezdettel az összes ismert podcast szolgáltatónál vagy az Algosoft YouTube csatornáján. Aki szeretné a hanganyagokat részletben vagy egészben, írjon a christian@algosoft.hu e-mail címre. Ugyanígy, ha bármi kérdésetek lenne, vagy csak szeretnétek programot, eszközt ajánlani, amit bemutassunk, írjatok bátran a christian@algosoft.hu e-mail címre. A Vizor Podcast csatorna támogatója az Algosoft. www.algosoft.hu www.helma.hu